Ha optimista vagyok, talán még néhány hét. Ő máshol van? Na baszki. Ott leszek a temetéseden. E védelsz, jó itt vágy a Skendo. Jó teszel? Egyszer összetereltek minket, hogy megnézzünk egy másfajú akasztást. Röhögtem. Nem szeretik a másfajúakat errefelé? Itt éjszakon sehol sem. Egy vizimai hivatalnok nemrég dicséretet kapott. Egy törpöknek készült akasztófáért. A törpök élete nem csak játék és mese? Benne? Semmi. Csupán az extra fát más termékekre lehet fordítani. Kérdezhetek valamit? Na gyerünk, mit? Tedd meg! Úristen, ez mi a fasz, várják? Mi ez? Újra kell kovásolni a kardom. Kik azok az... nem? Figyelj ide, újra kéne kovácsolni a kardomat, mit szólsz hozzá? A kovácsok új kardot készít neked meteoroidból. Miből? Beszélgetés közben kattints a kovácsolás ikonra, majd válasz ki a kard típusát, legalább 3 darab meteoroidra van szükséged egy új kard. Ígeci, mi az a meteoroid? Jó, nekem kéne egy ezüst kardom, mert biztos ad a játék, úgyhogy ezt most szopószisz vagy gyalogmész. Ki ezeket nagy pénzekért el lehet adni, Dick. Dü-dü-dü-dü. Az fém. Natúr sültarja hozzá, lepcsenka és göröksali. Wow, ez jól hangzik, Skendo. Én disznóhúst, úristen mi van itt, hordó. Disznóhúst ettem. Nem semmi zár. Krumplival és ubival. Ubisalival. Nagyon fini mini volt. Na, sziasztok, parasztok! Hol a néni? Hol a fogadós néni? Még mindig nincs itt, bassz meg. De most már van nálam sör. Abigail égés elleni kenőcsöt árul. Mi van? Régi ségűtő. Arra kényszerülök, hogy itt kereskedjek. Mit van, fiam? Azt a kurva mennyi könyved van, geci puttony. Jézus, a mezei növény. Mennyi? 200? Hát hülye vagy a fejedre? Hát mi vagyok én valami, gazdag ember? Rohadt mókusok. Megtámadják a kombolyokat, mint a háborúban. Hol van az a paraszt, akibe ittunk, Dick? Senki nem léphez a vizimába. Oszorkány, figyel engem. Ja, itt van-e? Így áll egyet velem. Rakott krumplit? Nem rossz a rakott krumplis. Mennyi sörünk van? Fiam, gyere, ígyunk. Aha. Mi az? Jó, elolvasom neki, vagy eladom nekik. Azaz, ígyunk. Újjaj. Baszom, mennyit kell ebbe beleönteni ebbe a csávóba, te? Hello! Hát már elfogyott, már megint a söröm, nem, még van egy. Szép dolgok. Ma be vagyok baszva. Hűha. Már bebasztam. Picit bebasztunk, úristen. Kemény legény vagy te? Na, leittalak. És hol van a nyereményem? Nemrég egy kereskedővel ittam. Elég nehéz felfogású volt. Tessék ez a könyv. Kösz. Köszi, messzi. Most komolyan egy kibaszott, megkaptad a Félelem és reszketés könyve első kötetét. Aha. Várj, ha kinyitok minden könyvet. És eladom. Nem tudom, miket nyitottam ki, meg miket se, de most ezeket megcsináljuk még egyszer. Ez nem tetszik ez a mechanika amúgy. De hát mit lehet tenni vele? Na, most megnyitottunk mindent is, úgyhogy hol vagy te buzi régiségkeres? Úristen, be vagyunk baszva. Jaj, de be vagyunk most itten bassizelve. Arra kényszerülök, hogy itt kereskedtek. Hazafelé az út veszélyes.
Na figyelj, fiam, itt adok neked el könyveket, nézd meg. Ilyen 10 ezért, euróért. 10 euróért ez? Három szelet pizzácskát? Amúgy holnap én is ennék pizzát. És én pizzás kedvemben vagyok. Jó, eladtunk minden szart. Úristen, 241 aranyunk van, bazd meg! Holly azt mondta, hogy ő az ízét szereti. A bőrvirslit. Az a kedvenc étele. És legalább 15 centi legyen. Figyelj, de utazó, bazd meg, oda vagyok baszva. Azt a kutya fáját, bazd meg, úristen. Jézusom, merre kell itt haladni kifelé. De be vagyok baszva. Jézusom. Na. Holly, amíg nem látod, ne nyilatkozzál, jó? Így van, bőröstű faja. Megbocsáthatatlan. Megbocsáthatatlan ez itten, be vagyunk baszva. Úristen, most ide jök a tábortűzre és kell aludnom így estig. Várjatok, jövök fiúk, sziasztok, szia! Elnézést kívánok. Nyújtsuk már be ezt a tüzet. Mit jelez ott nekem pirosan ez a szaram úgy? Ja, kocsmát, nem? Kemény az élet a seregben. Kemény az élet a katonának. Na, azt mondja, hogy hány óra van, fiúk? Ugye reggel 8, úristen, akkor 12 órát kell aludnom. Így alszunk így 12 órát, így. Fél után. De mikor lesz sötét? Aludjunk 13-ot. Nagyon szép. Na most megyünk begyújtani a sok szart. Úgy kialudtuk a alkoholos mámort, játékos, tűzhely, kovács, az a... Nézzük át a küldetéseinket, mert most már szalaszéje vagyok. Szalaszéje vagyok, küldetés. Azt mondja, hogy a fő sztori küldetésünk bizalmatlan falusiak. Azt mondta az a buzi, hogyha begyújtom azt a 5 gecit, akkor a falusiak azok nagyon szeretni fognak. Éjszaka meg kell látogatnom 5 kápolnát, igen. El kell jelen, jó, akkor ezt a mellékküldetésekkel fogom ezt majd itt. Remélem, hogy találkozom Berengárral itt vagy a vízimában. Tíz darab bergeszt koponyát kell szereznem. Össze kell gyűjtenem, kancs 3 fa, igen. Az mennyi küldi-müldi van itt. Jó, akkor menjünk oda, amit tudunk. Tűzhely. Odoha. Mindjárt elmünk Odobácsihoz is. Először ezt. Bazdmegedes. Most nem tudom, most a fekete az most mi? Abigail háza, kripta. És akkor menjünk. Bazd, nem tudom, hol menjek. Éjszaka van, be kéne gyújtani ezeket a szarokat. Úgyhogy menjünk végig ezen a úton. Gyújtsuk be. Először is ezeket, és akkor legalább ez legyen meg. Nem, pincérnőt még nem húztam meg, eltűnt. Meg lehet húzni a pincérnőt. De nem jött elő ma megint. Na majd ne aggódja, visszajövök én ide. Visszajövök én ide, mert meg lesz. Ami késik, az nem múlik. Meg lesz pattintva, ne most lesz. Azok kicsodák, szia! Úristen, ezek banditák! Hűha! Veszna a hivatlan látogatókat. Nem kísértem haza. Ezt a Na figyeljetek, fiúkák! Ez csoportos szex lesz itt. Csibirib, csibirib! Úristen, itt van egy ghoul! Azaz, gyerünk! Nagyon szétváljuk ezt a gult.
Várját, mi van Twitch? Ki halt meg? Halljál már ki, bassz meg! Hát jól, ez egy gúl jól bírta amúgy, baszki, hát fél órá ütöm. Mi volt? Na, most lehet haza kísérni, aztán Randit megbeszélni valamhoz, de meghalt a lány. Akkor ez a hajó elment. Micsoda! Úristen! Meghalt a asszony! Abazd meg! Az baj. Akkor máma nem baszunk. Máma nem dugunk, ez van. Maximum kezdünk el a konnektorba. 10 Szia kutyi. Jó, megmentelek. Gyere ide. Segítség! Segítség! Jó, fiam, ezért adjál nekem valamit, buzi víz. Megmentettelek. Segítség! Íj! Íj, de nem akart! Eskü nem akartam. Basszam meg. Miért, hogy megöltem a parasztot is? Hát van ez így. Ó, dupla kutya. Jézusom, tripla kutya! Pörögjél már! Ú, de megöltem mindenkit. Nagyon szép. Jó, 4 megvan ebből a szarból, úgyhogy most ide megyünk föl. Ezt megcsináljuk, aztán megyünk a kriptába. Ja, hát akkor ezt elbasztam, van ez így. Van ez így! Máma ilyen nem dugunk. Máma ilyen ölünk csak. Balra kanyar. Hát ez meghalt. Szia! Fussál, Geralt! Boszorka kunyhója. Micsoda! Látok, van nekünk ilyen izénk. Fákjánk. Fegyver fényforrás. Ez a fegyver nem használhat a viser haszt. Az ide papinak dik. Hát sokat így se látok, de semmi baj. De Triszt megbasztuk. Triszt azt kapta. Az még ott kapta izé. Karmorembe. Meg lett fektetve a jány. Miért rakjanak? Melyikkel tudok változtatni fegyvert amúgy? Gyorsan. Nem áll. De itt is. Bazd meg. Ennyi volt? Eltűnt? Nagyon szép. Hogyan kell elővenni a fákját gyorsan? Baszki. Ez a hülye mindig elrakja. Kell, hogy várj. Hági is meg. Átkozott boszorkány. Ő nagyon beteg. Semmi baj. Nagyon sok kutyumutyi van itt. Kereszteződés. Tudjátok oldalból mit kell csinálni a kereszteződésnél? Most meg lehet idézni a démoszkit és lehet kérni tőle valamit, de majd egy idő után megdögöz érte. Hogy micsoda? Egy szó, hogy ráhúzod a farkas medálod alatt a fákjára az egeret. A medál vibrál, ha közelben vesz. Hogy mi?
Nyomsz egy szóközt, és ráhúzod a farkas medálod alatt. Ja, hogy így. Jó, azt értem. Azt értem, azt előbb is így elővettem, az megvan. Csak mindig elrakja. És hogy ilyen harcok után ne kelljen mindig előszetegetni. Úristen, tripla vágás, szia! Nagyon meghalt mindenki. Na, küldetés frissült a szörnyűnözre emberről. A meggyújtott lángot nem riasztották el a barra, lehet tájékoztatom kell tisztelet. Tájékoztatom kell erről a tiszteletest, hogy baszhassa. Hajjá már! Dik. Hát de miért üt mellé? Ez egy fasz. Merre van arra? Itt pont, na pont, pontosan erre nagyon jó vagyok. Menjünk a kriptába be. Hajjá meg, kutya! Dik, de elüt mellett, tehát ez milyen hülye? Rossz a pozíció? Aha. Úristen, de megvakeráltam, baszki. Meg lett a vakerálva. Na, most megcsináljuk a kriptát, hogy meglegyenek a gúlok, meg minden ilyesmi. Aztán visszajövünk a tiszteletesre beszélni vele. Lesz itt ez mi a fasz? A medál érzékeli a szörnyetegeket és figyelmeztet, ha közelben ólálkodnak. Mivel a mágiát érzékel és ezért vibrál, ha erőkör van a közelben. Ahhoz, hogy különféle dolgokat érzéken, át kell állítanod a medált. Tárgyast a ez mi ez? Mi ez a kék szar? Gyerünk szecét! Bobit! Úristen, szintlépés! Úristen, ki ez a szintlépés? Azt majd meditálhatok csak. De mi az, hogy zárva van a kripta, hogy nyaljalak són, bazd meg? Ez most komolyan nem tudok bemenni a kriptába? Erőhely. Az hogy? Hogyan? De mi nem lehet lemenni a kripta? Mi az, hogy zárva van? Komolyan kell szereznem egy kripta kulcsot? De basztatok fel. Aha. Jó, és most mi van itt? Halló? Ennyi volt a rituálé? Szóval be tudom állítani a medált. Ez aktuális mód szörnykeresés. Majd ilyenre, hogy ilyen jeleket találja meg nekem. Jó, akkor ez egy igazi geci puttony amúgy. Kripta játékos. Visszamegyünk ezen a úton. Mikulla, még úgyse beszéltünk. Mikulla, még úgyse beszélgettünk, úgyhogy beszélgetünk Mikulla ezen a úton, és visszamegyünk a tiszteleteshez. Úristen, itt egész környéket. Úristen! Az egész környéket bejártam. Ha-ha-ha-ha! Amúgy tök jó az egyes. És a kettes az jobb, mint a egyes szerintetek? Mit mondtok? A háromos azt nem kell mondani, azt ismerem úgy, hogy egyes kettesen nem játszottam soha, úgyhogy nekem ezek kimaradtak. Nem. Hogy? Miért nem? Na, fejtsétek ki a véleményeiteket. Hölgyeim és uhaim. De miért rossz a kettes? Jönnek a kutyák! Lesz majd hármas is, igen, Anubis. Nem tudom mikor, de lesz majd. Szia, Mikul! Áj, mi? Nem mondtam semmit. Be akarok menni a városba. Egy, hogy is híják van felállítva, karám? Sokáig lesz itt ez a karantén? Hogy is híják? Csak a parancsnok tudja. Mindenkire érvényes a karantén? Nem tudom. Valaki bement már? Akiknek van engedélyük, ők bemehetnek. Na, majd kíváncsiak a kettesre. Beszéljék ezt meg. A tiszteletes tudja, hogy itt vagy? Így van, minden tud. Ott a gyűrű, bazd meg. Mutatom is. Figyelj persze. Ide.
Nem hiszek neked. Adott neked valamit? Igen, adott egy faszt a számba. Itt a gyűrű. A tiszteletes azt mondta, imádd a tűzjelet. Úgy látszik, ő küldött. Igen, a tiszteletes azt mondta, hogy segíthetnék. A tiszteletes azt mondta, hogy segíthetnék. Mit szólsz hozzá? Azt mondták nekem, hogy szabaduljak meg azoktól a halott izéktől. Halott izék. Az út végi kriptához rendeltek ki. Én még soha nem harcoltam. Eléggé be vagyok rezelve. Miért nem azt mondod, hogy eléggé be vagyok szarva? Halott izék. Halott izék. Kérlek, uram! Figyelj ide, fiam, Witcher vagyok, geci. Felváltalak 200 orenért, és mondd meg a tiszteletesnek, hogy kisegítettelek. Witcher vagyok. Felváltalak 200 orenért, és mondd meg add a tiszteletesnek, hogy kisegítettelek. Rendben, de nincs nálam ennyi pénz. Akkor menj haza. Nem érdekes. Viszlát addig is, amíg azok a halott izéket, azokat le nem kaszabolták. Mi az, hogy nem Viszlát. Érdekes? Én de, figyelj ide, Mikul fiam! Várjál, mert itt beszélgetni kell most. Ezért nem fizetnek eleget. Mikul fiam, beszéljék meg ezt, mert itt most félrement a kommunikáció. Mi az, hogy nem érdekes? 200 orenér, elmegyek és megölöm azokat a halott izéket, szia! A tiszteletes azt mondta, Igen? Hol találom ezeket a gúlokat? A fogadó közelébe, a dombon van egy bejárat. Viszlát. De most kaptunk kulcsot? Aha! Mikutó kaptunk. Mikul csak a szerzeteseket engedi át, és azokat, Mikul akiknek csak van a szerzeteseket engedi át, és azokat, akiknek van engedi. Honnan szerezhetek engedélyt a faszparaszt? A tiszteletes azt mond... Hol szerezhetek engedélyt? A rendnek van. Az örök tűz harcol a vész ellen. Aha. Nem láttam itt lovagokat. A tiszteletes mindenről tud? Megkérdezhetnéd te magad is. Viszlát. Jó, Mikul, te egy igazi nagy csáó vagy. A tiszteletes azt Van valami hír? Van valami hír. Az a rohadt járvány sorra szedi az áldozatokat, és a szörnyek is a nyakunkon vannak. Milyen szörnyek? Farkasok, halott izék, tündék és kobódok. Farkasokat mondtál? Egy csomó van belőlük. Egészen megvadultak. Régen még kövekkel is megdobáltam őket, de már nem merném megtenni. Ezt értem. Óhú. Igen, Nvidia kártyám van. Viszlát. Azok a halott izék. Na jó, megyünk halott izéket, megöljük a kriptába. Na gyerünk. Na, Mikult kikérdeztük, amúgy nagy csávó Mikul. Ez én egyik kedvenc karakterem is lesz a játékból valószínűleg. Na, visszajönk a kriptába, megöljük ezeket a halott izéket. Szépen sorba haladunk, aztán beszélünk a tiszteletes komáról is. Miért kérdez, Kendo? Jaj, de be vagyok én állítva. Értékes Barges, úristen, itt vannak a koponyák, baszod. Jézus Szent Szűza Mária. Add ide papinak, itt a nagy sok mindenséget is. Ezek a bargusztok, ezek a kutyák? Aha. Mennyi kell ebből? 10, nem? De eddig ezeket miért nem dobálta ki? Hogy rágjon meg a belit neki. Kaptam egy DisplayPortot most bátyámtól születésnapomra, és most így a tévém is érzékeli már a gépem. Hogyan tudom azt beállítani, hogy neki terjesztek, hanem váltson képernyőt közt? Belemész! Mindjárt mondom, gépházba. Kijelző. És több képernyő. Szerintem. Aztán nem biztos. De szerintem úgy van. Vagy segítség. A lényeg az, hogy ott tudod
változtatni a izét, hogy melyik képernyőt akarod nézni. De azt sima HDMI-n is azt tudod. Hopp, a pörgő rúgás, láttad? Oda néz. Piruetski. Ektoplazma. What the fuck? Jó, baszok, ezeket eddig nem vettem észre, hogy itt maradnak holttestek. Baszki, pedig már mennyit megöltem. Faszom, na mindegy. Na nem kell sok. De azt hiszem úgy. Ahogy most mondtam, Skendo. Diedur! Babot! Mindjárt nyomok. Üssed már le! Diköcsém, mennyit bír ez a dög? Megvan? Oké, okay, fasza. Délre! Úristen, elpusztítottalak. Ha megnyom a tabot, akkor mi van? Semmi. Pa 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 ra pa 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 ra pa ra ra pa pa ra ra pa pa ra pa ra ra pa pa ra pa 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 ra pa ra ra tü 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 soks a maradványai felkeltették a gúlok figyelmét. Valószínűleg a fiola tartalma okozta a halálát. Itt a csajén, bazd meg. Itt a csajé. Mikor sötét területre érsz, barlang, kripta, stb. Idd meg a macska nevű főzetet, vagy gyújts meg egy fákját. Meg kell tudnunk, ott úristen, ott egy gulszki. Amúgy kéne enni kaját, geci, mert izé, mindjárt pusztulunk. Edd meg ezt az egy kirántott húst, légy töves, köszönjük. Nagyon szép. A leány holteste. Ügeci mekkora! Dír, dír! Nem hagyunk neki esélyt. Nagyon szép. Úristen, de megöltük. Úristen. Gulvér. Mindent is fölveszünk. De most már tudom, hogy itt mindent is föl kell venni. A fiatal lány holtteste csalogathatja ide a gúlokat, úgy tűnik, hogy a mellette lévő üvegecske tartalma okozta. Üvegecske, fiolácska! Meg kell nézni, srácok, hogy hogyan veszem elő gyorsan a cuccot. Acélkard, Q, ezüstkard, E, extra fegyver, R, T, U, R, T, U, aha. R, T, U. Jó, szóval U betű a fákja, nagyon szép. R, T, U, mik vannak itt alattunk? Jézusom, mi volt ez? Hú, beszartam. Amúgy ihatunk egy macskafőzetet, és nem azért a 10 cent érdik. Van olyanunk? Üvegfiola. Fehér sirály, pecske. Főzni kellett volna? Az baj. Rozs vodka, cseresznyés vodka, szilvás szíverősítő. Akkor marad a fákja. Ja, hogy ezt... Nagyon szép. Nem látok semmit.
Semmi baj, sötétben is képes vagyok harcolni, jó napot kívánok. Nagyon megölöm. Meddelő licces? Köszi. Jó, ez így marha jó lesz, bazdok, hogy... De te hülye vagy? Hát de ne rakd el a zsebedbe, te faszparaszt. És főzni, az csak tábortűznél tudok? Vagy most is tudok főzni olyat, Twitch? Vagy az külön hely kell, hogy főzzek? Mert akkor én most főznék egyet. Ülj át közel, a szeretet élted át el. S ki a csillagok közt élt, mind aki rég oda költözött. Most visszatér, s lejön a tűz magát. S a szímén. Úristen, mennyi gól! A faszomot. Folyamatosan... Ó, ezzel meg tudom baszni amúgy. Come on, szia, hello! Jó, tudom, hogy nincs élet, baszki. Jó, ez... meghalt. Meghaltam! Mi csoda a faszomba. 18-28. Mikor volt ez? 6 perc ezelőtt? Nagyon szép. Megbasznak a gúlok, mint a kurva élet. A nő maradványai felfedték a gúlok figyelmét. Valószínűleg a fiola tartalma. Itt az ideje a kávénak. Menjünk. Jó, nekem ez a macska főzet kurvára kéne, srácok. De itt van kint tábortűz, nem? Főzünk egy macska főzetet, pillanat. Mert nem látunk semmit. Nagyon szép. Azt mondja, hogy még mindig esetlen Witcher vagyok. Azt mondja, hogy erőre pusztítunk, mit adjunk? Így. Ide már ezüst kell. Itt összeset be lehet kapni. Összeset be lehet rakni, vagy külön-külön. Vagy csak ezen a soron csak egyet lehet. Azaz. Na, mi kell hozzá ehhez nekem? Azt mondja, hogy... hol van ez? Macska, Rebis, Quibrit és Kubrit. Quibrit, Kubrit. Á, de... De nincsen kis ilyen anyagaim, baszki. Jól látom? Vagy van? Jó, hogyan kell itt most szerkeszteni itt ilyen izét? Szia. Mi az, hogy híd... A X-ek azok azt jelentik, hogy nincsenek hozzá összetevőim? Hogy ide kéne összetevő, és akkor ezeket meg tudom csinálni. Gondolom én. Van a fasza, akkor nem csinálunk ilyet. Kereskedőtől vetted?
Baszki. Jó, én már biztos nem megyek el innen. Hogyan tudom visszatölteni életemet? Meditáció nem lehet. De nagyon szép. Nagyon szép. Oké. Okay. Csinálunk egy kávét. Egy kávét csinálunk, és én mindjárt jövök vissza, oké? Okay? Egy kávé, egy kávé. Na bulizzatok addig, mindjárt. És vagyok, szia! Zene kikapcs, szia, nagyon szépen kikapcs a zene. Na, hol tartottunk? Megyünk a barlangba és megbasszok a gúlokat. Na, most szerintem lehet csak annyit fogok megkúrni, amennyit kell, és húzok a faszomba. Az a baj, hogy ott van bent loot. Na, mindjárt kiderítem ezt, én hogy fogjuk ezt csinálni. Na, itt a leányka, annak a üvegcséje, szia. Na. Hát te vedd már fel azt, előbb fölvetted. Ez hülye. Ez teljesen hülye. Nem tudom fölvenni, bazd meg. Dédul!
Igen, ezek a halott izék, pontosan. Ezek a halott izék, ahogy a bácsi nevezte, ő már nem tudom, hogy hívták. Amúgy elég erősek ezek a gúlok, azt kell, hogy mondjam, bazd meg. Vagy csak mi vagyunk gyöngék ide. Jézusom, már mennyit kell ötni ezt? A fasz. Én vagyok esetlen bicser még. Az fix. De mi nem tudom fölvenni ezt a fiolkát, he? Szia. Ne mondja be! Az van. És nem tudom, hogy ez most kell ez a most lehet, hogy bebagolt ez a szar, de nem adja be ezt a üveg. Előbb fölvettem szerintem, nem? Én úgy emlékszek. Azt nem tudom. Lehet, hogy nem. Mekkora egy buzi. Arra jó. Örülök neki, hogy előbb fölvettem. De várjátok, mindjárt megnézzük a gúlokat, hogy mi van velük. Hol van szörny? Gúl. Érzékenyek az ezüstre, igen, és a dögövők elleni olajra. Az erős stílus a leghatékonyabbak ellenük, a tapasztalt vicserek szerint érdemes csoportos stílus használni több gúl ellen. Szóval, semmi olyanunk nincs, hogy ilyen kenőcsünk nem voltam, úgy valamit láttam, vagy az se volt. És akkor most mi a fasz csináljuk, hogyha nem tudom fölvenni? Ez egy hülye. Na várj, kimegyek és visszajövök. Hopp! Abban a pillanatban fölvette a faszpalaszt. Szia leány! Szia leány! Ugul. És egy gúl. Így van, ez volt eddig a játék legnehezebb része. Meg az, hogy itt a kriptából kihozzak valamit. Fú, ezek... Hát ezek már itt is megbasznak! Gecilt. Ezt nem hiszem, elbazd meg. Jó, fölveszek azt, amit kell, és húzok a gecibe innen. Mennyi kell még? Megvan. Na várjátok, nézzük azért át a küldetéseket, nem kell valami még véletlenül. El kell mennem Abigailhez a jutalomért. Remélem, hogy találkozom Berengárral itt vagy Vizimában, az igen. El kell vinnem 3 folytólidérc agyát. A tisztelet, folytólidérc. Micsoda? Az örök tűz temploma fizet a megölt folytólidérc odának, bolyzányítőket el kell vinni a szörny az agyait. A küldetés teljesen benne kell lenni a folytólidércnek a szörny határozat. De igen, meg kell látogatnom Karlsként, hogy megjutalmazzon. Folytólidérc. Hoppá! Ott is van. Lelőhelyek, éjjeli teremtmények, tavak, folyók, patakok partján találhatók meg. Érzékeny, nagyon érzékenyek az ezüstre, könnyű őket leütni, a gyors stílusú leghatékonyabb ellenük a tapasztalt viccsek szerint csoportos.
Na, mehetünk. Csak azt néztem meg, hogy nem kell több ghoul vagy valami. De meg vagyunk. Eszünk valami üzét, bundás kenyeret, mert itt nagyon fájdalmaink vannak. Ezt magunkba szippancsuk. Azt az, edd meg azt a kenyeret. Nagyon szép. Dim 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 János fiúhoz. Na várjál. Hogy, hogy itt ennyi erőhely van? Most mit csinálnak erőhelyek, srácok? Mi volt az Twitch? Azt hittem, hogy csak egyszer lehet fölvenni. Most erősebb a jelem? Egy ideig? Azt tudom, hogy ugyanaz a erőhely. Csak azt nem tudtam, hogy ezt többször lehet fölvenni. Na honnan, honnan tudok lopni magamnak egy ezüstkardot? Kell nekem egy ezüstkard. Abban a szent pillanatban. Mert itt nagy szörnyvadászatokban vagyok és nincs ezüstkardom. Ja, értem. Hát nem látom semmit írva, de semmi baj. Botkány! Ja, hogy ez? De város mi? A farkas fogai alatt. Mi van? Ez a tapasztalati pont, tapasztalat izé pont, hogy mikor lépünk szintet. Ezért nem fizetnek eleget. Ott már járkáltam kavona, előbb a másik felén végigjártam összes házat. Oh-hú. Minden basszunk rá, Twitch. Meg... Hello, szia! Hát megöltem a gúlokat. Hol találom ezeket? A fogad... Viszlát. Nem jöhetsz ide. Na várj, nem ezzel kellett beszélgettem, hogy megvan az utc. Mi a fasz volt itt? Küldetés. Kalksteint kell meglátogatni, és... Abigail. Kalkenstein volt a fogadóban, nem? És Abigail az hol a geciben van? Az melyik az? Brog, Malom, Molnár. Az a faluba volt, nem? Legelején, Marajó. Teljesen máshol vagyok, Getty. A folytó lidércek az, aki... Az az. Az foly... Vagy ez nem? Azt mondta, hogy ez tavaknál van a folytó lidérc. Ja, lemegyünk ide. Hopp, ott jönnek is már, jönnek is már! Életem meg a holdon. Edd meg ezt a dinnyét, fiam. De miért nem akar jönni? Bazd meg, ebben a játékban semmi nem működik. Geci, rámegyek, hogy jobb klik.
feltöltő, ha eladhatod, de el is olyan jobb gombbal használhatod. Na, eddig is ezt nyomtam. Te hülye. De most nem a Borgesttel akarok küzdeni. Oha. De az hülyeség, mert hogy ha csatában vagyok, akkor is kell életet adnom magamnak valahogy, nem? Úgyhogy az fasság. Dehogy nem. Azt mondja, hogy ezt mindet visszük. Ott vannak a nagy agyak. Add ide papinak ezt is. Azt is. Jó, de az könyv. Az könyv, az megint más. A játékban valahogy életet kell adnom magamnak. Hogyha már kevés. Úgyhogy ezt a csücsübecombat is bebasszuk. Azaz fiam, add a életet. Fokkan egy csinálom ezt a izét. Hol van ez? Bazza, melyik a életadó főzet? Fú, nem tudom kiismerni itt magam még. Fecske, ez kell nekem amúgy. Szippancs be, azaz, nagyon jó. Fecske, kecske, mecske! Gyere, gyere ide, folytó lidécke! Basszalak meg! Csip, csip, pirip, pipó! Legalább ezek nem olyan kemény legények, mint a izé, mint a másik faszparazgulok. Hopp, meg is van a küldi-müldi, nagyon szép, nagyon jó! Na, akkor most visszamehetnénk a tiszteleteshez is, mert ugye neki a folytó lidérc agyak kellettek, hogy a faszom. Itt van Zoltán! Itt van Zoltán! Verőlegény, az anyámod. Figyelj, verőlegény fiam. Kifosztok itt mindenedből. Ezt viszem ezt a csibacombot, ez nagyon jó ez nekem. Nagyon fini-mini. Szívesen lezúznék valakit. Ja, zúzzál valakit, menjél ki, verekedjé. Verekedjél nyugodtan, te nagy éjszakába. Azaz. Gangster, érted? Gangster. Simán kiraboljuk a gangstert, semmi baj. Észre se vesz minket, hogy itt vagyunk. Hát mi volt ez? Mettinai Rosé. Rosé! Szavaztok, fiúk! Mentem. Beszélünk Zoltánnal, hogy mi a szitu. Remélem ő is ad egy mellékküldetés nekem. Hopp, ott egy lidész, ott világít az őt szemes splintercel. Na bazd meg. Feleget láttál! Jó, elnézést, elnézést, de a háttérben éppen basznak. Nem tudom, hogy... A kurva anyád. Azaz, nagyon jó. Déd úr, szedjed be. Altot kell nyomni amúgy, Twitch sem a tabot. Segíteni vagy nem segíteni. Ez a vicserek dilemmája. Hogy a picsában-e segíteni Zoltánnak? Ő végig kísér minket mindenhol is. A legnagyobb haverunk lesz. Déd úr! Várjál, így-e. Nagy ellenfél, a heavy támadással kell szétbaszni. Feldugnak egy szekeret a seggedbe, ha végeztem. Azért az durva lesz, hogy egy szekeret dugnak fel a seggibe, az biztos fájdalmas. Hogy köszönöm, hogy foglalkoztál azokkal a kutyákkal. Várj, Geralt,
Nem, átkozott legyek. Zoli vagyok. Valami baj van. Tipikus. Meghalsz, visszatérsz az életbe, eltűnsz 5 évre, és aztán azt kérdezed, mi a baj? Ki vagy te? Részeg vagy? Ja, hát a barátod vagy a Zoltán Csivály. Zoltán? Hol voltál? Nem tudom megmondani. Ne aggódj. Csak örülök, hogy látlak. Egy törf vagyok a játékban. Félreértesz, nem emlékszem rá. Ígyunk egy sört, és beszélgessünk, mint régen. Bánt valami, bazd meg? Bánt valami. Hogy itt sörözni akarsz? A barátommal kellett volna találkoznom ebben a faluban, de nem jött el. Hogy hívták a barátom? Talán bajban van. Nem lepne meg. Csatlakozott a mókusokhoz, és újabban már a kupecekkel kereskedik. Mókusok és kupecek? A mókusok másfajúak, akik azt gondolják, kik azok a kupecek, azok nem is emlékszem. Embereket lőnek le a fák mögül. A kupecek kereskedők, akik fegyvereket adnak el a mókusoknak. Köszönöm szépen. Értem. Engem itt nem látnak szívesen. A szóbeszédek szerint a másfajúakat vádolják a pestis és a bestia miatt. Különben megkeresném a barátomat. Amint megtudok valamit, szólok. Köszönöm, barát. Jó, akkor Zoltánnak meg kell keresni a haverját, nem? Mesélj nekem a mókusokról. A romantikus mesék kis másfajú bolondjai. Fegyvert fogtak, hogy értelmetlen ideákért harcoljanak. A Nilfgaard elleni háborúban Emir arra odanézni. Használta őket, hogy felprédálják a királyságokat. Minden rendben lett, tesó? Hogy vagy? Üzletet akarok nyitni Vizimában. Az igen. Mehekemből hoznám az árut. A Breckenrixek ugyanis már nem hagynak békén. Kik Breckenrixek? Az ki a faszom? A Breckenrixek? Feleségül szeretném venni Eudora Breckenrixet. Aha, hogy az az hogy az apósom eléggé anyagias. A közbánya, ahol a háború után dolgoztam, teljes csőd volt. Ja, hogy pénz kéne. Értem én. Hát, szia, jó napot kívánok. Mennem kell, bocsi, szia. Mennem majd kell. Majd talizunk. Később beszélünk. Azaz. Csecse. Csecse. Küldetés teljesítve rasszisták. Na, segítettünk neki, és küldetés meg lett. Visszamegyünk a izéhez. Templomos csávóhoz, és leadjuk a küldimüldit. Hogy ez itt meg legyen nagyon szépen nekünk itt most ez itt. Komolyan nem tudsz... Gerard, ne basszál fel, hogy itt nem tudsz leugrani, bassz meg! Ezt mindjárt szájba váglak. Kis ember nagy bottal jár? Az anyámot. Az anyámot! Hol vagyunk térképügyileg? Ide kell nekünk jönnie. A skápolnába. La la la. Mi van Ferike? Mi a helyzi-mejzi? Mennek megint a LOL meccsek, vagy mi van? Jó van, fejezd be. Az Isten faszát azokba a kutyába, hogy nem bírnak magukkal. Nézd. Köszi, Messi. Hát a LOL az már ilyen, egyszer kikapsz, egyszer nyersz, egyszer mi... Dik ezek, bazd meg. Elmegyek a kutya mellett is meghal. Na, papbácsi, kelljél fő ágyadból, légy szíves, most hirtelen. Beszélj! Figyelj, mindent is megcsináltam. Elvittem az örök tüzet, mind az 5 kápolnába, geci puttony. Elvittem az örök tüzet, mind az 5 kápolnába. A szörnyek még mindig vadásznak ránk. Mondtam, hogy nem fog működni. Az átok erősebb, mint gondoltam volna. Semmi kétség, hogy az a boszorkány, Abigail az oka. Talán ő többet tud mondani nekünk. Ő szabadította ránk a bestiát, és a többi csapást is. Lehet. Minden esetre szeretnék vele beszélni. Ez a csávó úgy néz ki, mint hogy ilyen griffendélyes lenne, nem? Meg kell tudnunk, honnan származik a bestia. Tudd meg! Megfogom. 300 orenért. Közösségünk szegény. Esetleg 200? Rendben van. Hát de alkudozzál, te hülye! Digesztet. Kaptál 100 orent. Hát de ne feküdjél le aludni, bazd meg nekem, mint még mondandóm van. Kejfő? Beszélj!
Figyeljétek, azt hallottam, hogy amúgy megcsináltam azt a izét is. Folytoli dérc. Úgy hallottam, hogy az örök tűz temploma jutalmat ad a te... Igen, itt van-e. Úgy hallottam, hogy az örök tűz temploma jutalmat ad a folytóli érceket. Nagyon nagy pénzeket. Ha be tudod bizonyítani, hogy tényleg megölted őket. Mindet is, az összeset. Itt vannak, bazd meg, itt van. Hol a pénz? Hol a pénz? Itt vannak nálam a folytóli ércek fejei. Hol a pénz? Tessék, az örök tűz világítsa az utadat. Azt fogja. Úristen, milliómosok leszünk. Milliómos. Na, szintlépés. Figyelj ide, fiam, kelljél fő még egyszer? Beszélj! Nem hagylak aludni. Be kell jutnom a városba, de szükségem van erre engedélyre. Mit szólsz hozzá? Be kell jutnom a városba, de szükségem van ehhez egy engedélyre. Csak a rend lovagjai rendelkeznek engedéllyel, de nekem, mint káplánnak is van egy. Elkérhetném? De csak kölcsibe. Idegen, egy semmire kellő? Az anyád picsáját. Ad ide azt a szart? Beszélj! Szájba váglak. Te vagy a tűzkáplánja, fiam? Te vagy az örök tűzkáplánja? Igen, hitetlen. Csak az örök tűz menthet meg bennünket a fehér fagytól. Hm? Valóban. Így mondja Itlén a tündeboszorkány proféciája. Tényleg? Az óvilág hanvába hal, hogy majdan csíra nélkül szülessen újra és lángba boruljon. Teljesen ellent mondasz magadnak. Mondd, mutáns, ki adott rá neked engedélyt, hogy az emberek ügyébe avatkozz? Válaszolj, ki? Az örök tűz. Az örök tűz. Térj vissza a sötét létbe, hitetlen. Még valami, még egy pillanat. Még valami. Beszélj. Viszlát. Viszlát. Szia! Na, akkor most összegezzük azt, hogy mit tudunk. Fiúk. Azt mondja, hogy van nekünk itt ahogy küldetés. Remélem, hogy találkozom Berengar. Vissza kell mennünk a kocsmába. Abigail és Kalkensteint kell megtalálnunk. Abigail az hol a gecibe van? Arra nem emlékszek. Szavaztok, fiúk, szedjétek szét a dögöket! Azaz, verd meg! Verd meg, üssed, verjed! Úristen, ez meghalt! Futás! Segítség! Ki volt az Abigail, baszki? Nem emlékszek rá, de szerintem remélem a kocsmából lesz. Nem az az őd Robin Hood volt Abigail? Lehet, hogy az volt. Robin Hood. Hol vagyok? Itt vagyok, és ide kell jutnom most lenni. Ebben a játékban van fast travel? Jó napot kívánok! Lehet fast travelezni, vagy nem? Tudja valaki? Legyetek ma oly nedvesek is elmondani nekem ezt, hogy itt van egy fast travel. Mert így 8 órát fogunk futkározni ebben a játékban oda-vissza. És 2007-ben még nem volt fast travel, azt mondod? Fast travel? Van? Nagyon jó kavon, és hol tudom alkalmazni? Segítség! Hát én is... Segíts magadon! Ti. De mindjárt itt vagyunk a kocs... Jézusom, egy gúl! Anyád a gyilkos, geci. Hát én voltam... Szedj szét! Na biztos ki fog írni majd a játék amúgy. Hogy hol lehet alkalmazni ezt. Milyen kis füzéje van? Láttátok, milyen pütyülője van ennek a gulnak? Lehetett látni a pütyülőit neki. A pütyűszkijét. Házba? Kemény az élet a seregben.
Na, fiú, engedjetek be ide a kocsmiba? A kocsma... Dika Zoltán. Hát szabad Zoltán, mi a helyzet? Hogy vagy, testvérszem? Hogy vagy? Üzletet akarok nyitni Vizimában. Hát ezt már mondtad. Mehekemből hoznám az áru. Jövedelmező helyez? Mehekem. Jövedelmező helyez. Szia, nyuszi! Remélem. A háború alatt volt néhány befektetésem. De a pénz akkor jó, ha mozog. Uh-huh. Úgy emlékszem, ebben elég jó vagy. Geralt! Pénzmozgatásban a legjobb. Úristen, bazony, most nézem, szét van égve. Jó, figyelj, de mennem kell, később beszélünk, fiam, mert most nagy... Vagy gyere, ígyunk valamit, baszki. Gyere, megfizetek neked egy sört, fiam. Adok neked itt ilyen gyenge alkoholt, nesze. Ígyunk már egyedik. Jó, ezt megfeleljük még egy sörre, megint be fog baszni. Jó, sajnálom, elég volt. Vedd el! Mit? Mit vegyek el? Geralt! Nem akarom már beszélni. Mennem kell. Mennem kell, mert itt még küldetéseim vannak. Na, azt mondja, hogy itt hol a csai, akivel? Itt ül ez a Sani, de ez nem Sani volt, várjál. Szia, Robin Hood. Valami más? Szexelünk? Miszél hozott? Amúgy? Miszél hozott? Aha. A Lebióda kórháznak segítek küzdeni a Katriona ellen. Milyen Leviosa? Meddig maradsz? Azt mondta Wingardium Leviosa. Még nem segítettem a kutyatámadások áldozatain. Úristen, szegénykém. Figyelj, csak azért kérdem, hogy meddig maradsz, mert lehet, hogy szeretnék veled majd így közösülni kettesként. Mit szólsz hozzá? Hol van Alvin? Abigail, egy helyi javasasszony felajánlotta, hogy vigyázz rá. Remélem, jól tettem, hogy rábíztam a fiút. Hát? Valahogy olyan furcsa. Meglátogatom őket. Így van, megyünk. Köszönöm. Ahhoz Abigailhez kell menni, nem? Amúgy. Viszlát. Táblákhoz kell menni? Aha. Hú, ezek a pofon hang... Na itt van, várj, Zoltán. Zoltánt le kell itatni teljesen amúgy? Ezt a buzi vizet? Mit akarsz? Mind a hármat, majd szerintem ki fogom játszani mind a hármat, de ilyen időközönként kihagyásokkal, mert azért egy visel elég hosszú. Ez a játék is ilyen 40 óra, a második rész is ilyen 20-30 óra, inkább 30. A harmadik részre még ne beszéljünk, a 160 óra, úgyhogy majd ilyen... Hagyunk ilyen mindig egy hónapos pihenőket közte szerintem, hogy ne legyen egymás után a dolog. De szerintem ki igen. Viszlát. Viszlát! Elnézést kívánok! Szokott. Anyád, törpékkel hál! Mit mondta? Tegnap basztam anyád, ott visított és nem volt törpe, a mocskos disztó. Semmi baj, azt mondja, hogy mit kell csinálnom? Ja, ez nem a kijárat. Mennyi söröm van? Még itt ivászatra semmi, mi? Egyszer van, egyszer nincs, ez olyan, mint a pénzem. Ah, és egyszer van, meg egyszer nincs, érted? Egyszer ilyen, egyszer megy. Na jó, hol van ez a Abigail? Hogy rágjon meg a Abigailnek a sunáját? Itt van-e? Jó, meglásd a sok Abigailt. Abigail és Abigail. Abigail, ő a gúlyokkal, a gúlokkal kél. Azt mondja, hogy... Küldetés. Karlstein, ez hol az anyámból ez a csávó? És Abigail. Jó, akkor már csak Karlstein kell megtalálni, ez hol az anyámból van? Tűzhely, Kovács. Abigail, kripta. Kápolna, barlang. De hol van ez a Karlstein, mert itt volt a kocsmában ugye ez a paraszt. Na majd mindjárt rámegyek arra, csak először elmegyek a Abigailhez. Leadom a küldi-müldit neki, a boszorkány kurvához. Próbáltam már, de nem sikerült a mellé küldetéseknél, lehet, hogy ennébe adja. Majd ezt le kell ülni a tábortűzlés, mert van pontunk, ezt el kéne költeni nagyon nagy szexuálisba. Friss sírok. A pest is erre járt. Micsoda? Aha, itt vannak a friss sírok, erre járt a pest is két lábon.
És mindenkit elvitt. Adjatok türelmet. Az egy nagy geciség, de miért kapcsolják ki a netet? Ezt nem értem. Hopp, itt volt a házadik. Miért nem kapcsolják ki éjszaka, hajnalba? Hordolopás, abban a pillanatban ellopunk mindent innen. Sziasztok, nagyon szép. Aha! Ez a boszorkány. Dik, ez elég jól néz ki te? Hát alára lehetne verni itt a nagy izéket. Szennyes kosár. Azt a sálat azt elviszem, az nagyon jó lesz nekem. Mi van itt? Könyv. Azt kinyissuk. Vezetés. Jó. Látok, fölkettem a jányt, mert itten izé, szex lesz. Szex lesz. Abigail, jó reggelt. Úristen, figyelj ide! Igen, én vagyok az. Én is, téged. Mi történt vele? Jó napot kívánok! Sok ügyfél jött gyalázatos vágyakkal. Azt hiszik, szajha vagyok. Pedig hát amúgy... Én is lehet, hogy azért jöttem volna. Ne aggódj, nem vagyok olyan rossz. A bűnös felépül majd. Hát de Abigail... Hát mert te hülye vagy? Kelljél már fő. Abigail, légy szíves, beszélgessünk majd. Mit akarsz? Figyelj, azt szeretném kérdezni tőled, hogy szexelhetünk-e. De először még beszélgessünk. Honnan jött ez a bestia? Honnan jött a bestia? Miért engem kérdezel? Hát most baszódjál tőle, elnézést kívánok. A boszorkányok a mágiában. De, ám ez a bestia túlmutat rajtam. Habár tudok egy másikat. Ki? Az Alvin fiút. Itt erős van mellettem. Forrás és jós. Elárulja, amit tud, ha adok neki igazságszérumot. Ki ez a kölöke? Nem lesz tőle rosszul. Ne aggódj! Hozz 5 fehér mirtusz szérumot, ami a falun kívül nő, és választ kapsz kérdéseidre. Ha semmit sem tudsz a gyógynövényekről, eladhatom neked a könyvet. Tényleg? El akarod adni nekem e könyvet? Herbalizmus. A herbalizmus képesség segítségével gyógynövényeket gyűjthetsz. Ahhoz, hogy gyógynövényeket gyűjthess, rendelkezned kell a herbalizmus képességgel. A gyógynövényekről könyvekből és karakterek segítségével tudhatsz meg dolgokat. A legtöbb gyógynövényt gyógyfűkereskedőktől is megveheted. Abigail, de ha még egyszer lefekszel aludni, az, hogy befekszek a ágyodba, és berakom szárazon a lukadba. Kelljél föl, Geci. Mit akarsz? Tégedet. Tiszteletes szerint te idézted meg a bestiát, mit szólsz ez? A tisztelete szerint te idézted meg a bestiát. És te? Nem tudom. Mit mondasz? Nagyon ellenséges velünk ez a csaj. Semmi közöm ehhez. Te ne feküdjél be, bacsibirip! Az Isten vág... Hallod? Kelljél fő! Tik, hát végem van. Mit akarsz? Mindjárt mondom. Megtaláltam a jegyzeteket. Megtaláltam a jegyzetedet. Bizony. Nálad van a Bargest koponya? Így van. Minden is. Igen, megvásárolhatod. Sok pénzért. Vagy a testedért, és amúgy természetben is lehet nálam fizetni, mert úgy kell, azt kell, hogy mondjam, hogy azt a kis fűzőt, azt már szememmel ki is fűztem, és már azt a ruhát már le is szedtem róla a szemekkel, de ezért ennyire ne haladjunk előre itt a tárgyalások során. Igen, megvásárolhatod. Tudtam, hogy sikerrel jársz. Ő tudta. És itt van még több mandragóra gyökér. Nézd meg, egyszerűen nem volt időm feljönni erre, most meg oda kell adnom a telefonom barátomnak. Ja, rendben, oké, nyuszi. Vettem. Kérdezhetek valamit még egyszer? Kérdezhetek valamit. Kérdezz. Kétszer, Skendo. Miről beszélsz, testvérsz? Legalább 7-szer! Meg tudod állítani a mágiád a fantomvéreveket? Ezt a butikat, akik itt kint söprögetik itt a koszt? Meg tudja állítani a mágiád a fantomvéreveket? Nem elég a kard? Azt hallottam, a vicserek 2 hordanak. Egy ezüstöt a szörnyek ellen, és egy acélt az emberek ellen. Nyom, pofont labaszok! Mindkettőt szörnyek ellen. Sajnos ha még egyszer hiányzik beszólsz. Az ezüst. Ismerek egy kenőcsöt. Ha rákened a pengédre, szörnyű fájdalmat okozol még a kísérteteknek is. A képlet 30 órembe kerül. Én is ismerek egy kenőcsöt, hogyha rákenyem a dárdámra, akkor nagyon sokáig lesz kemény. Mit szólsz hozzá?
Eladhatom neked az összetevőket. Naezánisó, ginacsav, borkő, disznózsír. Köszönöm. Igen, használhatsz hunyorszirmot is a naezánisó helyett. Persze, hogy azt is használok, az hunyorszirmot. Azt is, igen. Azt is fogok használni, hunyorszirmot. Pillanat. Mi... Annyi minden mondott nekem ez a nő, hogy már fejtettem. A hunyorszirom megvan. Mi ez? Vörös szalag. Lidérc taszító amulett. Mennyi pénz? 400? Te hülye vagy? Hát ennyi pénzem nincsen. Vermilion. Salétrom, fekete por. De már nem tudom, miket mondott nekem a nő. Ugye nem kell tőle vennem semmit? Oké. Okay. Ugye ide, bébesz. Bébesz. Mit akarsz? Beszélgessünk még egy picit. Ha még egyszer megkérdezem, hogy mit akarsz, bassz meg. Köszönöm, előveszem. Esküszöm, előveszem! Kérdezhetek valamit? Kérdezz! Látom, hogy törődsz Alvinnal, te ilyen izé... törődékeny lánzó vagy. Nem szeretnél saját gyereket? Látom, hogy törődsz Alvinnal. Azt hiszed, elhagynék egy árvát? Ráadásul vannak képességei. Aha! Hogy érted ezt? Szóval kihasználod? Talán olyan erővel bír, melyet nem tud kontrollálni. Most azonban mélyen alszik a főzettől, amit kapott. Hát én nem úgy veszem észre, mert ott áldig áll mellette, nem úgy. Kevesen vesznek a vállukra még egy éhes szájat. Közeledik a tél. Ha megéhezem, megeszem. A falusiak kétségtelenül ezt gondolják. Szörnynek hisznek. Tényleg? Vagy? Mind szörnyet rejtegetünk. Az anyámodik. Azt mondja, közeleg a tél, hogyha megeszem, érted? Hát persze, hát ez a normális dolog, geci. Hát közeleg a tél, akkor megesztük Alvint. Mert ő van fincsi-mincsi. Kérdezhetek valamit? Kérdezz! Jó, minden, én ma mindenki kérdeztem, úgyhogy szia, ég veled. Szopkod ki a belem. Ég veled. Majd jövök. Most már alcsizhattok, szia. Alvin, beszélgetünk? Mi ketten? Kejjél föl, légy szíves, fiam. Azaz. Megmentettél, igaz? Így van, megmentettelek. Segítettem. 200 orvénba kerülhet. Vajon most mi fog történni velem? Hát valószínűleg... Megvárod a rokonod érkezését. Valószínűleg ez a boszorkányit belettem meg fog zabálni, mert közelgetél. Sajnálom, kölyök. Alig ismertem őket. Hallod, Alvin, ha még egyszer lefekszül, előveszem a péklapátot. Úristen, milyen jó pozícióba fekszik. Abigail! Befekszünk mellé mindjárt kifli pozícióba. Várja, Alvin, beszélgessünk még egyet? Légy szíves, fiam, kejfő. Most így gyorsan. Na gyerünk, nézzél rám. Én is Witcher leszek. Mit mondtál? Hát ez nem úgy működik ám, bazd meg, hogy te csak Witcher leszel, kitalálod. Hát én is formegyes pilóta akartam lenni. És mégse az lettem. Érted? Épp megyek játszani. Na, gyere, újra! Oké, majd jövök. Szia, Abigail főkát, én minden rendben van? Dig, akkor feküdj le oda. Dig ezt a hét alvót, more. A egyik ágyból fekszik a másikba. El is egész nap döglik, hát már nem bírom. Jó, szia! Hát, eddig fő kell érted, és lefekszik a másik ágyba. Na, azt mondja, hogy küldi-müldi. A fő küldetésünk, az még mindig mi az? Hogy elnyerjem a falusiak bizalmát, az még mindig nincs meg. A boszorkány azt mondta, hogy ártatlan. Hoznom kell 5 maréknyi fehér mirtuszirmot a boszorkánynak. Az meg itt annyi feladat van, hogy itt én egy hét múlva se végzek. Itt nincsen küldetés, követés. Amúgy. Meg kell te... Na, találj meg kancsincsenes. Ez az-e? Hát itt voltam előbb a ivóba. De most reggel van, biztos már ment inni. Sörözni. A boszorkányok varázsai 7-szer erősebbek, ha éjszaka 2 különböző ágyba. Jaj, igen. Igen, elnézés, én vagyok a hülye. Hogy ezt nem tudtam? Hány óra van amúgy, Muti? Reggel 6. Veszélyes helyez. Szia, Zsoldos, fiam. Szia. Furcsa. Mi furcsa? Baszki, a kovács nem tudsa nekünk ezüst kardot? Ja, kell hozzá nekünk. Nem kell sietni.
Na,